Sziasztok srácok és lányok, én Nimród vagyok, és ez egy új csatorna, amin főképp telefonos játékokkal fogunk játszani. És ahogy látjátok, nagyon sok játék itt van, és ezekkel fogunk játszani. Most először a Bullet Echo-val fogok játszani, ami egy lövöldözős játék, de nekem személy szerint nagyon megtetszett. Ezért mutatom be nektek, hogy milyen játék. Ha tetszik nektek azok a játékok, amiket csinálok, akkor iratkozzatok fel és dobjatok egy lájkot, és kommentekben még írjatok, hogy milyen játékokkal játszak. A nevünk meg legyen az, hogy Nimi Gaming. Így. Ez egy tökéletes név. És akkor, ha betölt, akkor már mutatom, hogy milyen játék ez a Bullet Echo. A célom az, hogy meg legyen 10 000 feliratkozó, mert ugye én most kezdtem el, és a célom az, hogy ugye meg legyen 10 000 feliratkozó, mert ugye én még gyerek vagyok, és ezért a 10 000 feliratkozó nekem nagyon fontos, hogy meglegyen. És hogyha meglátjátok, itt vagyok, ez vagyok én, az a sétáló ember, és most így van ez a piros rész, amin, hogyha belőle lesz egy másik karakter, akkor lőni fog. És nem biztos, hogy eltaláljátok, de nagy eséllyel eltaláljátok. Szóval látjátok, nagy részt azért eltaláljátok. Akkor itt vagyok én, és play. Nézzük meg, hogy igazi emberek ellen hogyan fogok teljesíteni. Ha betopok másba, itt is vagyok, és fel is veszem az ammókat. Jó sok ammó. Itt ezzel a játékkal csak megnéztem, hogy milyen, de túl sokat nem csináltam vele, csak megnéztem, hogy milyen, hogy tudjam, hogy azért miről van szó. De azért tudom, hogy mit kell benne csinálni. Szóval látjátok, itt most ügyes voltam, mert ugye, és itt jön egy valaki, és meg is az első victory. És itt kaptam egy chestet. És kaptam 2 a Stalkerra. Most itt van valami kontrakt. Ahol kapok 400 coint. Amivel, hogyha jól tudom, itt ebbe megyek, igen, akkor lehet fejleszteni az emberünket. Nagyon sok karakter van, látja azt, annyira sok mondjuk nincs, de ezért van pár. A Mythic a legjobb, a Legendary a második legjobb, az Epic az már nem annyira jó, a Rare az már rossz, és a Common a legrosszabb. És akkor menjünk még egy meccset. Ez egy csapattársam, egy Bolt. Egy common karakter, hogyha jól tudom. És akkor szedjük is fel az ammót. Csak neki is hagyjunk ammót, mert akkor
nem lesz jó, amit csinálunk. Itt már járkálnak emberek, és ölték a csapattársamat. És így most látom éleszteni a csapattársamat. Jó, és akkor ott van, jó, az meg is van. És ő is. És még egy Victory. Ez így nagyon gyorsan fog menni, hogyha ilyen gyors Victorikat fogok csinálni. De ez mindegy. És kaptam még 200 coint, amivel még egyszer tudom fejleszteni a Stalkert. És akkor itt van még egy chest, és 3 kapok. Akkor nézzük, menjünk még egyet. És őszintén még sokféle játék lesz ehhez hasonló, lesz nagyon eltérő játék ettől, meg annyit spoilerezek, hogy a következő videó az egy kocsis játék lesz. És ott volt már is egy ember, aki meg is van. És itt meg van egy team. Csak leszették a csapattársamat. Jaj, ne. Jó, ő is megvan. És ő is. Jó. És ő is megvan. És megvan a win. És én 5-ös értékelem ezt a játékot. Azt nagyon tetszik nekem. De nyissuk ki az első 2 normális chestemet. És 4 darab. Hát a jönnek egy common karakter. És meg is van a Bastion, akit személy szerint nagyon szeretek, mert ő egy nagy karakter. Ő sokat sebez, és sok HP-ja van. És gyorsan lő. Azért szeretem ennyire, mert ilyen tank. És nehezen lehet leszedni. És azért ő az egyik kedvenc karakterem. És akkor menjünk még egy battle-t. És nézzük, hogy sikerülni fog-e ezt is megnyerni. És most már nem 2, hanem 3-as csapatok vannak, úgy tűnik. És akkor ammut felveszek. És látod, most itt egy gyereke, és ilyen. Szóval ilyen nagyon gyorsan lő, és nagyon erős, mert sokat is sebez. Elvág majd, hogyha felfejlesztem rare szintűre, akkor még jobb lesz. És még egy Victory. Elvág magam Winszik, és átjutottam egy következő league-be. Ebből kapok egy Firefly-t, 1000 coint, 4-et a Bastion és 4-et a Stalkerre. Akkor fejlesztem is a Bastion-t. Így. És akkor van egy Big Chest. És kinyitottam még egy karaktert, a Raven. Aki szerintem nem annyira jó, de nem is egy rossz karakter.
És menjünk még egy meccset. Itt a tippeket. Itt én nem fogok elolvasni. Mert annyira nem érteném meg, hogy mit írt, de mindegy. Kettő sniperessel vagyok egy csapatban, ami nem annyira jó. És akkor ez egy vonatos pálya, amin vannak ilyen vonatok, és ezek a vonatok el tudnak ütni, amiben meghalsz, de látjátok, itt ment el a vonat, és itt meg is támadtak, és is szedtünk egy témát, csak most eléggé megsebeztek engem. Hátba. Meg fogok halni. Meghaltam most már csak a csapattársamban tudok bízni. Sajnos ez is sem sikerült, de nem baj, mert ez is nem számít, de én Nimrod voltam, ez egy új csatorna, és sziasztok! Tetszett a videó, akkor iratkozzatok fel, és további szép napot kívánok! Sziasztok srácok és lányok, én Nimrod vagyok, és ez egy új csatorna, amin főképp telefonos játékokkal fogunk játszani. És ahogy látjátok, nagyon sok játék itt van, és ezekkel fogunk játszani. Most először a Bullet Echo-val fogok játszani, ami egy lövöldözős játék, de nekem személy szerint nagyon megtetszett. Ezért mutatom be nektek, hogy milyen játék. Ha tetszik nektek azok a játékok, amiket csinálok, akkor iratkozzatok fel és dobjatok egy lájkot, és kommentekben még írjatok, hogy milyen játékokkal játszak. A nevünk meg legyen az, hogy Nimi Gaming. Így. Ez egy tökéletes név. És akkor, ha betölt, akkor már mutatom, hogy milyen játék ez a Bullet Echo. A célom az, hogy meg legyen 10 000 feliratkozó, mert ugye én most kezdtem el, és a célom az, hogy ugye meg legyen 10 000 feliratkozó, mert ugye én még gyerek vagyok, és ezért a 10 000 feliratkozó nekem nagyon fontos, hogy meglegyen. És hogyha látjátok, itt vagyok, ez vagyok én, ez a sétáló ember, és most így van ez a piros rész, amin, hogyha belül lesz egy másik karakter, akkor lőni fog. És nem biztos, hogy eltaláljátok, de nagy eséllyel eltaláljátok. Szóval látjátok, nagy részt azért eltaláljátok. Akkor itt vagyok én, és play. Nézzük meg, hogy igazi emberek ellen hogyan fogok teljesíteni. Ha bedobok meccsbe, itt is vagyunk, és be is veszem az ammókat. Jó sok ammó. Itt ezzel a játékkal csak megnéztem, hogy milyen, de túl sokat nem csináltam vele, csak megnéztem, hogy milyen, hogy tudjam, hogy azért miről van szó. De azért tudom, hogy mit kell benne csinálni.
Szóval látjátok, itt most ügyes voltam, mert ugye, és itt jön egy valaki, és meg is az első victory. És itt kaptam egy chestet, és kaptam kettőt a Stalkerra. Most itt van valami kontrakt, ahol kapok 400 point. Amivel, hogyha jól tudom, itt ebben megyek, igen, akkor lehet fejleszteni az emberünket. Nagyon sok karakter van, látja azt, annyira sok mondjuk nincs, de ezért van pár. A Mythic a legjobb, a Legendary a második legjobb, az Epic az már nem annyira jó, a Rare az már rossz, és a Common a legrosszabb. És akkor menjünk még egy meccset. Ez egy csapattársam, egy Blot. Egy common karakter, hogyha jól tudom. És akkor szedjük is fel az ammót. Csak neki is hagyjunk ammót, mert akkor nem lesz jó, amit csinálunk. Itt már járkálnak emberek, és ölték a csapattársamat. És így most meg tudom éleszteni a csapattársamat. Jó, és akkor itt van, jó, az meg is van, és ő is. És még egy victory. Ez így nagyon gyorsan fog menni, hogyha ilyen gyors victorikat fogok csinálni. De ez mindegy. És kaptam még 200 coint, amivel még egyszer tudom fejleszteni a Stalkert. És akkor itt van még egy chest, és 3 kapok. Akkor nézzük, menjünk még egyet. És őszintén még sokféle játék lesz ehhez hasonló, lesz nagyon eltérő játék ettől, meg annyit spoilerezek, hogy a következő videó az egy kocsis játék lesz. És ott volt már is egy ember, aki meg is van. És itt meg van egy team. Csak leszették a csapattársamat. Jaj, meg. Jó, ő is megvan. És ő is. Jó. És ő is megvan. És megvan a win. Én 5-ös értékelem ezt a játékot. Azt nagyon tetszik nekem. De nyissuk ki az első 2 normális chestemet. És 4 darab. Hát a jön egy common karakter. És meg is van a Bastion. Akit személy szerint nagyon szeretek, mert ő egy nagy karakter. Ő sokat sebez és sok HP-ja van. És gyorsan lő. Azért szeretem ennyire, mert ilyen tank. És nehezen lehet leszedni. És ezért ő az egyik kedvenc karakterem. És akkor menjünk még egy battle-t. És nézzük, hogy sikerülni fog-e. Ez
ezt is megnyerni. És már nem ketten, hanem hármas csapatok vannak, úgy tűnik. És akkor amúgy felveszek. És látod most itt egy gyereke, és ilyen. Szóval hogy ilyen nagyon gyorsan lő, és nagyon erős, mert sokat is sebez. Elvileg majd, hogyha felfejlesztem ZR szintűre, akkor még jobb lesz. És még egy Victory. Elvileg magam Winsfik, és átjutottam egy következő Leechbe. Ebből kapok egy Firefly-t, 1000 coint, 4-et a Bastion és 4-et a Stalkerre. Akkor fejlesztem is a Bastion-t. Így. És akkor van egy Big Chest. És kinyitottam még egy karaktert, a Raven. Aki szerintem nem annyira jó, de nem is egy rossz karakter. És menjünk még egy meccset. Itt ad tippeket. Itt én nem fogok elolvasni, mert annyira nem érteném meg, hogy mit írta. Mindegy. Kettő sniperessel vagyok egy csapatban, ami nem annyira jó. És akkor ez egy vonatos pálya, amin vannak ilyen vonatok, és ezek a vonatok el tudnak ütni, amiben meghalsz, de látjátok, itt ment el a vonat, és itt meg is támadtak, és is szedtünk egy tímet, csak most eléggé megsebeztek engem. Hátba. Meg fogok halni. Meghaltam most már csak a csapattársamot tudok bízni. Sajnos ez is nem sikerült, de nem baj, mert ez most nem számít, de én Nimrod voltam, ez egy új csatorna, és sziasztok! Tetszett a videó, akkor iratkozzatok fel, és további szép napot kívánok!